Szép jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit újra itt a csatornámon. Az előző videó alkalmával említettem volt, hogy következő lépésben az alátámasztási pontokkal és a fekvési technikákkal fogunk foglalkozni. Viszont ebben az esetben már a legjobb barátom és a kis asszisztensem, a drága kisfiam is fog segítséget nyújtani. Engedjék meg, hogy a következőkben ezt gyakorlatilag is bemutassuk. Jó napot kívánok! Újra itt vagyunk, most már a kis segédasszisztensemmel. Ahogy az előbbiekben említettem, be fogjuk mutatni fizikálisan is a helyes fekvési technikákat és az alátámasztási pontokat. Először a hátonfekvést fogjuk bemutatni alátámasztás szempontjából. Ebben az esetben, amit biztosítani kell, bármiből, egy plétből, paplanból, párnából egy alátámasztást a térdárkoknak, ugyanis itt az a lényeg, hogy derékfájás esetében ugye a csípőt és a derekat az teljes mértékben ki tudjuk éjszakára lazítani, a fej alá pedig egy nagyon lapos párnát, vagy éppen egy kis törőközőt is elég alátenni. Egy a lényeg, hogy háton feküdve se a derekunkba, se a háti szekcióba feszességet ne érezzünk. A következő helyzet az a hasonfekvési technika lesz. Jó, köszönöm. A hasonfekvési technikánál ott már egy kicsit komplexebb a dolog. A hasonfekvésnél nagyon fontos a két lábnak a végét alátámasztani. Ebben az esetben érdemes vagy egy törőközővel, vagy egy kislepedővel a csípőt alátámasztani. Itt a célja az alátámasztásnak az, hogy a szakrális csípő és a derékszegmens, tehát derékrészt kiemeljük, hogy éjszaka folyamán ne feszüljön. És itt nyugodtan, tehát egy kényelmes párnát lehet alkalmazni, és hogyha úgy van, akkor kényelmesen ugye el tud helyezkedni az ember. Ebben az esetben van egy alátámasztási pontunk, 2 alátámasztási pontunk, és alapvetően a harmadik ugye ez a párna. Itt valaki egy kicsit magasabb, vagy esetleg alacsonyabb párnát is használhat, ez attól függ, hogy ki hogy érzi ezt kényelmesnek. A következő technika ugye az oldalfekvés lesz, ebben az esetben a belső oldalfekvéssel kezdjük. Ja. Nagyon jó. Itt belőle légy kedves fordulni. Rendben. Jó. Itt ebben az esetben, ami nagyon-nagyon fontos tény. Ha megfigyeljük ugye a csípő oldalának a magasságát, és megnézzük a lábnak a hosszát, akkor lehet látni, hogy a csípővonalhoz képest a láb az szinte lefele lóg. A lábnak a hosszánál fogva olyan, mint egy erőkar, tehát alapvetően, hogyha túl lelóg, akkor itt mutatnám, tehát a derékban lévő izmok, az egyik oldal ebben az esetben, amelyik irányba lóg a végtag, ott zsugorodik, amerről lóg, ott pedig túl expendált lesz, tehát túl fog feszülni. Ez is részben okozhatja azt, hogy reggel magasabb szintű derékfájdalommal ébredünk. Ha éjszaka folyamán nem vesszük észre, akkor túl befeszülhetnek a paravertebrális, tehát a gerinc statikájáért felelős izmok. Ezért az a megoldás, hogy maga a végtagot azt ki kell emelni, legalább olyan szintre, ahol a végtagnak a külső vonala az egy vonalban van a csípőnek a külső vonalával. Ebben az esetben a megemelt végtag segít kiegyenlíteni a deréknak a vonalát, és itt az esetben pedig ugye a fejtámasztéknak a magassága az annyi legyen, hogy a vágycsúcstól a fejnek a vonala az biztosítsa ugyancsak a gerincnek az egyenes kontúrját. Most megmutatjuk külső oldalfekvéssel. Jó, megfordulhatsz. Nagyon jó.
Köszönöm szépen. Ebben az esetben ugye ugyancsak erről van szó, tehát oldalfekvésről, viszont abban az irányban, azt nevezzük külső oldalfekvésnek, amelyik irányba le fogunk szállni az ágyról. És így nagyon fontos. Tehát reggel, mikor megébredünk, akkor van egy szabályos technika, amivel érdemes felülni, és később pedig leszállni a fekvő alkalmatosságról. Ebben az esetben kivesszük a támasztékot, először lerakjuk a lábakat, úgy, a kézzel alátámaszkodunk, és egyenes háttal és egyenes derékkal fogunk felülni az ágy szélére, nem kell kapkodni, egy picit várunk, és utána pedig páros lábbal leszállhatunk a fekvő alkalmatosságról. Itt még egy fontos információt szeretnék átadni. A derékfájdalmas esetekben a legoptimálisabb a fekvő alkalmatosság szempontjából a félkemény vagy kemény összetételű matracok vagy ágybetétek. Ebben az esetben azért, mert kevésbé engedik azt, hogy éjszaka folyamán a csípő esetleg natív oldalba megsüllyedjen, és ezáltal magasabb szintű kompresszió, tehát nyomás legyen a derékban lévő ideggyökökre vagy idegpályákra. Nagyon szépen köszönjük a figyelmüket, tovább jó egészséget kívánunk, viszontlátásra!